Veletek is megtörtént már, hogy útközben elveszítettetek valami nagyon fontosat? Hogyan bukkanjunk eltűnt álmaink, céljaink, ötleteink nyomára? Sziasztok! Kocsor Erika vagyok, ez pedig itt a Talált Tárgyak titkos csatornája. Azt ígértem, minden héten bemutatok valakit, akinek a története inspirálhat bennünket. Szeretném, ha megismerkednétek Czavarka Zsuzsával, akivel annak idején egy elég nehéz korszakában találkoztam. Drámai módon változott akkoriban az élete. Amikor úgy érezzük, minden széthullóban van körülöttünk, mit tegyünk, hogyan találjuk meg újra belső egyensúlyunkat? Sink into your eyes, and all I see, love is an ocean, and you for me. Tök leves. Sink into your eyes. Biztos ennek is megvan a szimbolikája magának a töknek, formájának, de főleg a színének. Mindjárt kész. Az emberi kapcsolataimban van egy ilyen közös vonásunk a Kályhának meg nekem, hogy szeretek úgy csöndben, duruzsolva meleget adni. És hogy nagyon más nem is. Tehát, hogy nem kell beszélni, meg nem kell különösebben nagy dolgokat csinálni, hanem ott lenni. Valaki mellett, valaki mögött, valakivel, és egyszerűen ami bennem így átfolyik, hogy azt tovább sugározni, vagy továbbadni. Úgy érzem, és most már tudom is, hogy sokkal több játékosság, sokkal több ötlet, sokkal több vágy van bennem, mint amennyit ki lehet élni, meg lehet élni a pöttyözés, meg a műtárgyrajzolás kapcsán. Lehet, hogy van, aki többet de amennyit én megbírok belőle élni, hogy van sok más. Most éppen tésztát gyúrok, és ott sókerámia tésztáját, és kicsit csörgök. Bow, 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 az első babát azt a gyerekeknek csináltuk. Nem vagyok egyedül ezzel, van egy barátnőm, aki a családban van, rokonlány, és valahogy ebben úgy összetalálkoztunk, hogy ő is csinált a gyerekeinek, én is csináltam, és egyszer csak azt láttuk, hogy ez több, mint hogy a gyerekeknek csinálunk játékot. Hogy ki lehet röppenni a család keretein kívülre, és akkor másoknak is vartunk. Aztán odáig ment ez a dolog, hogy műhelyt is tartunk anyáknak, várandós anyáknak, igazi anyáknak, és vannak műhelyi foglalkozások. Úgyhogy ez Kornél. Kornélnak a feje. Ez a legjobb fázis a babavarrásnak, szerintem, amikor így megszületik. Tehát itt egy burok, egy kis zsákocska, és ebből kiszületik a baba, ami még kicsit vékonyka, meg kicsit aszott, de hopp, és sikerült összevarnom a kezét.
Én rajzoló vagyok. A múzeumban dolgozom. Jövőre lesz 20 éve, hogy a múzeumban rajzolok, mint műtárgyrajzoló. Régészeti osztályon rengeteg cserepet és fémtárgyat lerajzoltam, illetve régebben ásatásokra is jártam, ahol főleg csontvázakat rajzoltam, amit nagyon-nagyon szerettem. Olyan gyönyörűségemet leltem a kis csontok rajzolásában, hogy néha így magam is elcsodálkoztam, hogy mi lehet ez, hogy ennyire rajongok a csontok formáiért, meg természetes szépségükért. Tanultam számítógépes rajzolást, és a munka mellett fölkérésekre, megkérésekre megcsináltam néhány arculatot, meg néhány logótervet. Néhányat elő is készítettem. Ez egy különleges logó, egy sógyúrnak kép adta az alapját, és most pedig azt hiszem, hogy a 6. konferencia lesz, ami ezt a logót választotta. Október 24-e. Balú tapsikol, meg hát autózik. Aztán kedves jó mulatsága, hogy a szeretté ülébe hagyja a fejét. Zsófiéba, apáéba. Mama, Balus mákos tésztát eszik, mondja a Zsófi nagy örömmel, de közben csak a virágföldet kanalazta ki a cserépből. Ha 2 kezét fogjuk, ügyesen és bátran totyog. A füvészkertben vagyunk. Ez itt Zsófi, papa, mama, és hátiputi van a Balú. Az a legfontosabb, hogy egyek voltunk, hogy egybe volt egy család, és most ez egy pár éve ez látszik így megszűnni. Hogy valami, ami egy dolog volt, sok arccal, sok kézzel, lábbal, az most külön válik férfire, nőre, gyerekekre, akik szintén most már lassan férfi és nő lesz. De volt egy jó pár év, 15 év, ami egy nagy massza volt. Édes nagy massza. Sok oldalról jön a segítség is, hogy számba vegyem, leírjam, kibeszéljem, kimondjam, átgondoljam, és utána letegyem azt a összegzést, ami majd ebből összeáll, hogy most ez jön az eljövendő pár hónapban. Úgy sejtem, hogy hol vannak azok a kapcsolódási pontok, azokra a titkos szálakra, amiket időnként életem szakaszaiban, meg állomásain úgy megéreztem, és most oda szeretnék föllendülni, vagy visszalendülni. Hát most születni fog egy kiállítás hamarosan. Februárban meg fog születni, vagy februárra, és azt gondolom, hogy az magam, tehát a saját magam számára is egy nagyon jó szembenézés és továbblépés lesz, meg én úgy gondolom, hogy ez ilyen kollektív dolog lesz. Tehát nagyon sokat remélek tőle, hogy ettől sok mindenki kaphat. Élményt, fölismerést, bátorságot, ami nekem sincs, de, de lehet, hogy lesz, meg hogy átadhatom. Igen. Your ocean refuses no Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, ha pedig kíváncsiak vagytok a következő epizódra, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Hamarosan hozok egy újabb, izgalmas talált tárgyat, egy inspiráló történetet.
Írjátok meg a véleményeteket, kommenteljetek és nyugodtan kérdezzetek. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!